Na, sziasztok! Én PTMC vagyok, és ebben a videóban egy kihívás videót fogok nektek csinálni Negróval, ami nem más, mint a Csaci Csabi Challenge. Úgyhogy mennyi kis cukorka fér a pofazacskomba. Az a helyzet, hogy itt 8 darab ilyen negró cukorka van. Még keresek valamit, addig várjatok. Na itt is vagyok, az a helyzet, találtam még 2 negrót, szerintem nem fogok többet bekapni 10-nél, mert 10 darab van. Itt a papír, hogyha nem bírom megcsinálni. Úgyhogy kezdjük is ezzel az egyel, csak megszagalom, hogy milyen, mert ha rossz, akkor rossz. Ez jó még, a cukorka nem romlik. De csak ragad, mint a... Nem is tudom mi. Jó, hát ez jó rá van ragadva. Azt a... Nincsen semmi baja, fekete. Kezdjük. Csaci Csabi 1. Csaci Csabi 2. Ha ennél erősebben csavarok, eldeformálódik. Elíthetném is, de olajos, tehát gyúlékony. Veszélyes játék lenne. Inkább belevágok a sarokcsiszolóval. Csaci Csabi 3. Sőt, talán a lecsavarásnál megtisztultja a menüegyetes. Jöhet a sarokcsiszoló. Lendíted, milyen mély a vágás. Ha túl mély, akkor tönkreteszem a menetet. Csaci Csabi 4. Ha megvan a 10, akkor az is király. Bár a csővéget sikerült leszedni, a menet már annyira rossz, hogy használhatatlan. Fenébe vár. Ez tényleg rossz hír. Egy ilyen autó esetében ideiglenes bükkölésről szó sem lehet, és drága autóhoz az alkatrész is drága. Mike szerint Csaci Csabi 5. de már 1000 fölött járunk, és csak egy dolgot tudtunk kipipálni. Abba fáj a pofazacskon. Ez az ugrólajcső, De finom. akár csak a hűtő. Tehát a csatlakozásnál nem lesz erős a korrózió. Most már csak Csaci Csabi 5, ugye? igencsak szűkös helyre. Nem könnyű kitalálni, hogy vezessen el, de végül a helyére kerül mindkettő. Csaci Csabi 6. Került össze vaktosnom. Most már csak rácsavarom a Fatika, te is kérsz, a kutyám. Kérlek. Csaci Csabi 6. olajat, kicserélem a szűrőt is. Könnyű munka, ez csak 12 fontba kerül. Egy jó tanács. Ha vékonyan beolajozzuk az új szűrőt, Rá van ragadva. Csaci Csabi most már visszamegy 8. az olajgyűjtő miatt távolított. Mindennel megvan. Nem nagyon bírom. Az Aston motorja erős és kompresszoros. Nincs értelme rossz minőségű. Csaci Csabi 8. Ez a szintetikus motorolaj nem old. Csaci Csabi 9, és már csak egy van. És még ide befér egy. Aztán beindítom a motort, hogy az olaj eljusson a rendszer minden részébe. Még az új hűtőbe is. Majd megnézem a szintet, és ha kell, utána. Csaci Csabi 10. Most már nyomát sem látni a szivárgásnak. Hát most ki is dobom. És a papírokat is tele van már. Ragadok, mint a nem is tudom micsoda. Csak nincs itt kuka. Ugye nem szívtam meg. Nem kéne megszívnom. Várj, itt még van egy. Miben rakjam bele? Ezért kértem egy cég segítségét. Leúzom mindjárt létrejön, lassan. Szia, te vagy Jacob? Hát ezt nem hiszem el. Nincs egy darab zacskó. Nem baj, akkor én csinálok egyet. Kukazacska, kuka. Az jó volt. Így van. Rendben. Lesz egy kis kukazacskó. Lássuk hozzá.
Az abroncs eltávolítása gyerekjáték ahhoz képest, ami most következik. Itt van! Jacob a konténerben egy babásokat tartja. Visszarakom a helyére. Ragadok, mint a lóhányás. Na, ez itt a Csacsi Csabi Challenge volt. Én BTMC voltam. És ha tetszett ez a videó, dob rá egy lájkot. Iratkozz föl. Én BTMC voltam. Sziasztok! Jaj, most mégis megy a videó, bocsánat, sziasztok!